Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez pedig itt az 55 szolos LG OLED C5 4K-s televízió. Ez az LG 2025-ös kollekciójának felső közép kategóriás modellje. És barom jól sikerült. Az előtt a T4-es modell is egy remek tévé volt, és itt gyakorlatilag kijavították az egyetlen gyenge pontját, a fényerőt. 20-30%-kal nőtt a kijelző fényessége, amivel most már tökéletes tévé akkor is, hogyha világos helyre kerül. Érdekel? Mutatom a videóban, hogy milyen, kezdjünk! Az összeszerelés most sem igényel nagy szakértelmet, van egy talp, amiben bele kell pattintani a lábat és 4 csavarral összefogatni, majd ezt az egészet bepattintani a tévé hátuljába, és oda is rögzíteni kell csavarokkal, majd végül némi kábelrendezgetés és csak fel kell állítani a helyére, lehúzni a védőfóliát, és már be is kapcsolható. Egy olyan 10-15 perc alatt abszolválható ez az egész, és így néz ki a helyén. A vékony kávák miatt nagyon-nagyon királyul néz ki. A mélységesen vészes, kis helyen is elfér, a talp mindössze 23 cm mély. Természetesen falra is szerelhető, Véza 300x200-as felfogatási pontok találhatók rajta. Akkor kezdjük is először a hátoldalával, ami érdekes, most is ilyen márványos hatást kelt. A csatlakozók mind oldalra néznek és könnyen elérhetők. Felülről lefelé haladva van 3 darab USB-A 2.0, alatta 4 darab HDMI, ez mind 2.1-es, amiből az egyik eARC szabványt is tud, alatta egy 100 megabites Ethernet port, optikai kimenet és egy antenna, valamint egy infra csatlakozó. A fő lényeg az, hogy van elég USB port a külső eszközöknek, valamint a 4 darab 2.1-es 48 gigabites HDMI, ami szintén remek és elég, ezzel konzolokhoz, PC-khez, soundbarokhoz lazán csatlakoztatható. Ami viszont érdekes, a C4-hez képest a C5 eldobta a DTS támogatás lehetőségét, ez eléggé furcsa döntés. Az Ethernet az pedig most is csak 100 megabites, így hogyha gyorsabb netre vágysz a tévén, Wi-Fi-vel kell csatlakoztatnod a tévét, 2,4 és 5 GHz-es hálózatokat is támogat. Távirányító szempontjából is van újdonság, az évek óta megszokott darabot lecserélték erre az újra. A Magic Remote új generációja az így néz ki. Kisebb lett, kompaktabb, jóval kevesebb gombbal. A számbillentyűk eltűntek, de nincs például bemenet gomb sem, így azt csak a menüből lehet elérni mostantól. Amire főleg fókuszálnak az AI, az a gomb itt van középen, de megmondom őszintén, hát az még nem éppen hasznos vagy jó jelenleg. A távirányító egyébként ugyanúgy működik, mint a korábbi, kvázi egérként is használható, én szerintem ez a piac legjobb megoldása. Ha pedig nincs kéznél a távirányító, az LG ThinQ appból ugyanúgy kiválóan vezérelhető a tévé, szóval gond egy szál sem. A képminőség az, ami inkább gondolom mindenkit érdekel, és hát az számomra gyakorlatilag tökéletes, ez remek OLED élményt nyújt. Mint mindig most is csak 2 dolgot kell csinálni, hogyha bekapcsoltad először az LG TV-d, és a maximális élményt szeretnéd kikapcsolni, az energiatakarékos módot, és a filmmaker vagy a szakértői módra kell rakni a képprofilt, és onnantól soha nem kell bántani. Ez az OLED Evo panel, ez zseniálisan jó. A színek eszméletlen élénkek, remek a betekintési szög, a HDR megjelenítése az közel tökéletes, a mozgás megjelenítés is nagyon-nagyon sima. A kép uniformitása gyakorlatilag tökéletes, a teljesen fekete kép teljesen fekete, a szürke is szinte teljesen szürke, alig vannak benne árnyalatbeli eltérések. Akadozás nincs, és az A9-es processzor elvileg akár 2-ször gyorsabb, mint a korábbi, ezzel sokkal ügyesebben számolja ki a fényeket, vagy az előtérben és a fókuszban levő dolgokat, valamint sokkal ügyesebb a felskálázásban is állítólag, de nyilván ez biztosan így van, de szemre nagyon nem tudsz mit mondani egy ilyen jó panelnél, csak azt látod, hogy igen, baromi jó a képminőség. A fényerő pedig érezhetően nőtt, 20-30%-os növekedés tapasztalható, és ez egyből látszik, amint bekapcsoltam a tévét. Hogyha nappal nézed és rásüt a nap, akkor sem lesz vele probléma, tökéletesen kijönnek a színek és nagyon erős a fényerő. 1300 nit egyébként a maximális fénysűrűség, míg az előd az 950-nél tetőzött. Egyébként a távirányító változtatásán kívül ez a másik, ami tényleg észrevehető különbség a kettő között. Ilyen fényerő mellett a HDR és a Dolby Vision is tökéletesen szépen működik, a fehérek extra fehérek, a fekete extra fekete és nincsen ködösödés. Ez a tévé bátran használható fényes nappalikban is. A tükröződés kezelés is egészen jó, hogyha fényes tartalmat nézünk rajta, akkor
észre sem vehető, hogyha rávilágítanak a fények vagy az ablakon keresztüli nap. Sötét alaptartalomnál, fekete képernyőnél azért eléggé jól láthatóak a fények és az ablak, de igazából nem vészes, azért érezhetően tompítja a tükröződéseket, de nyilván vannak ennél jobbak. Mivel Evo panelről van szó, a beégésre is kevésbé érzékeny és elvileg tartósabb, mint egy nem LG Evo panel. Az OLED gondoskodás menüpontban megvannak a panel kezeléséhez szükséges eszközök is, logóhalványítás és a kép elmozgatása. Ezeket érdemes használni. Az input lag és a válaszidő pedig annyira jó, hogy játékra is tökéletesen alkalmas a tévé, 4K 120 Hz-es HDMI sora áll rendelkezésre, illetve a VRR-t is támogatja, van AMD FreeSync Premium és Nvidia G-Sync is, szóval a megjelenítés az mindig szép, folyamatos lesz. Van minden, ALLM, HGIG, tényleg minden, ami kellhet játékhoz. A tévé tudja, hogy éppen mire van használva, hogyha játékra, akkor egyből a gaming mód indul, ilyenkor pedig a válaszidő az szinte nulla, gyakorlatilag minden instant történik, a válaszidő kevesebb, mint 0,1 millisekundum akár, a panel teljes válaszideje pedig 2,4 millisekundum max felbontáson. Akárcsak az előd, a C5 is kiemelkedő televízió játékra. Hangzás terén 40 wattos összteljesítményről beszélhetünk, és egészen ügyes, közép és magas tartományban is hangos és tiszta, és minimálisan vannak azért mélyek is. Tévéhez képest tényleg egészen jó, de én ezt minden tévétesztnél elmondom, hogy ne használjatok tévét a tévé beépített hangszóróival, főleg egy ilyen szinte tökéletes képminőségi OLED tévé mellé ne roncsátok el az élményt egy kvázi dobozszerű hanggal. Soundbar vagy hangszórószett minimum, ami kell mellé. Én soundbarral használok minden tévét, egy ilyen kiváló minőségű tévé mellé egyszerűen kötelező kiegészítő. Hallgassátok meg mikrofonon keresztül, szerintem azért így is átjön a különbség. Mutatom végezetül a TV operációs rendszerét. A WebOS ugyanolyan, mint eddig, villámgyors, jól használható és rengeteg applikáció lehetőséggel, talán az LG rendszerekre van a legtöbb. 5 év szoftverfrissítés az ígéret mellé, szóval azért évekig a legfrissebb rendszert használhatod ezzel a tévével. A WebOS 25 ugyanúgy csempés felület, tudod az appokat rendezgetni, fölöttük pedig kategóriákra van bontva, sport, játék, zene, otthon, tanulás és stb. És akkor mindig az adott kategóriához való funkciókat teszi oda. Az otthonközpont kompatibilis Matter, Google Home rendszerekkel is, és például az Apple HomeKit-es lámpáimat, de a Philips Hue rendszeremet is hozzá tudtam adni, és így ezek az eszközök a tévéről is vezérelhetők. A tévén levő alkalmazásbolt kínálata rendkívül bőséges, szerintem minden megvan, ami kellhet. A gyári böngésző és a gyári média lejátszó is remekül működik. Előbbi nagyon gyors és simán lehet vele böngészni, utóbbi pedig gyakorlatilag minden formátumot is ismer, villámgyors és rengeteg beállítási lehetősége van, és még a feliratokat is remekül kezeli, a feliratok helye, mérete és színe is módosítható. A TV támogatja a kép a képben funkciót is, valamint az osztott képernyős módot is, ez is kiválóan működik. A beállításait pedig a távirányítón levő fogaskerék gombra kattintva lehet elérni a leggyorsabban, itt vannak a leggyakrabban használt funkciók, ezek egyébként módosíthatók vagy átrendezhetők. Itt már említettem, hogy szerintem a lényeg, hogy az energiatakarékos beállítást kikapcsold, a filmmaker vagy a szakértői módra ragd, és hogyha esetleg nem használsz soundbart, akkor pedig az AI Hang Pro mód a legjobb szerintem. Egyébként minden teljesen egyénileg is kalibrálható, van egy olyan eszköz is, ahol fotókat mutat neked, és a neked tetszőket kiválasztod, annak alapján kalibrálja be neked a panelt. Van egy csevegő robot asszisztens is, a kis robotikonra kattintva, ott pedig a gyakori kérdéseket próbálja neked megoldani, a problémák között lehet választani, és végigvisz a megoldásig. Van AI asszisztens is, ez hangutasításokra tud keresni például videókat, de azért mind a hangfelismerés, mind a találatok eléggé kezdetlegesek, bár az is lehet, hogy csak a magyar nyelv miatt van, de én ezt nem használnám. De a rendszer egyébként stabil, fagyással nem találkoztam, és a tempó is meglehetősen jó. Reklámok viszont vannak bőven, de ebben sajnos az összes tévé hasonló. Szóval a 2025-ös LG OLED Evo C5 TV is egy kifejezetten remek OLED televízió lett,
A C4-hez képest főleg az új tervirányító és a jóval nagyobb fényerő a különbség. Nyilván egy rakat motorháztető alatti frissítés is van, gyorsabb oprendszer, sokkal erősebb chip, ezáltal képfeldolgozás, de az előtt képe is volt annyira jó, hogy egy átlag ember ezeket nem nagyon fogja észrevenni. Az biztos, hogy aki felső középkategóriás tévét keres és rászán ennyi pénzt, az LG C5-ben biztosan nem fog csalódni. Más gyártónál talán az S85F-es Samsung OLED TV az, ami hasonlót kínál, de szerintem az LG megoldásai jobbak, de nyilván ez kb. Vallás kérdése is, mert ebben a kategóriában azért már szinte minden tévé nagyon jó. Szerintem a legnagyobb konkurencia, hogy a tévéknél lenni szokott mindig házon belül az előző évi széria, akár az LG C4 vagy a G4, melyek ára már azért eléggé beesett. Ezt mindig a felhasználóknak kell eldöntenie, hogy inkább megveszi-e az újabbat többért, vagy a hasonló, kicsit gyengébb tavalyi szériát, vagy a tavalyi széria magasabbra pozícionált modelljét, ami ugye jelen esetben az LG G4. Az biztos, hogy az én véleményem szerint bármelyiket is választja az ember ezek közül, elégedett lesz, mert remekül sikerült tévék az LG C és G szériás tévéi, akár idei, akár tavalyi modell. Az LG-nek köszönöm szépen a lehetőséget, hát idén is fájó szívvel adom vissza ezt a tévét, sokkal jobb, mint az én régi, még nem OLED 6 éves Sony tévém. Hogyha most tévét vennék, szinte biztos, hogy ezt vásárolnám meg. Ti egyébként mit gondoltok róla? Mik a tapasztalataitok az LG tévékkel, vagy inkább Samsung, esetleg Sony pártiak vagytok? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést nagyon szépen köszönöm, hogyha tetszett, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen még egyszer, viszlát a következő videóban. Ciao.